Sziasztok, Jászmin vagyok. Sziasztok! Dubai ízkóstolós videóval készülünk nektek. Az első körben 10 fajta csokoládé lesz, de lesz még egy másik videó, ahol az extra ízeket kóstoljuk. Jöhet az első? Igen. Na kezdjük! Nyissad ki akkor te. Ő lesz az első kóstolásunk. Minden, ami dubai. Parancsolj! Ilyen szép kis csomagolása van. Igen. Ilyen alakú, ilyen laposabb alul. Na, itt mehet. Belül ilyen. Nem rossz. Jöjjön a következő? Ő a következő. Ez is egy bombom. Köszönöm. Ő is ilyen szép csomagolásban van. Mint egy kis szaloncukor. Én még nem jutottam el addig, hogy kinyissam. Hát ez. Ez olyan finom és amartú. Jöjjön a... Nem, jöjjön ez. Nem a harmadik lesz. Ez a harmadik fajta. Igaz, hogy 4-es van ráírva, de ne törődjetek vele. Ó, milyen szépen van becsomagolva. Legyen csak picit téglás. Törkették. Ó, ez ilyen puha. Nagyon Puha puha. olvat. Nézzük. Alap bele nyugodtam. Ropogósnak ropogós. Bár én semmit nem értek belőle, hogy... Én sem. Ennek nincsen semmi íze. Az nem volt finom. Van ilyen utóíze. Nekem ízlik. Jöjjön a következő. Nem, ennek tényleg utóíze van. Ilyen nem tudom, nem finom utóízű. Ja, és akkor térjünk a következőre, ami szintén egy, mármint ez egy fekete, úgyhogy nem szintén ugyanolyan, de... Ilyen kis zöldike. Mindjárt kiszabadítom. Ennek is megvan a jellegzetes aranyszínű csomagolása. Bár nem értem, miért pont arany, amikor ez zöldnek kéne lennie, mert ez dubai. A Dubajban minden arany. Hát jó van. Amit nem tudok kibontani. Add ide. Tuska keze. Igen, csúszka. Tényleg csúska. Bocsánat. Egy kis Elakadás baki. történt. Nézzük. Júj, ez is ilyen Ez is olva. nagyon puha. De miért? Nem értem miért. Hát mindegy, legalább kitör belőle egy darab. Miért? Na, törkették. Valahol. Úgy. Ilyen a belseje. Az is ilyen barna színű. Ropogós. Jó vastag krém. Puha vastag krém. Ez nem rossz. Lehettek volna kicsit simább is a krém, de mindegy, ez nagyon jó. Akkor A következő, azt tedd félre.
következő egy ilyen. Egy ilyen szép zöld, krémes a doboza. Érdekes módon még egyiken se volt minta. Ez már ki van bontva. Mi? Elmondottam. Tessék. Hát ez egy ilyen snasz. De közben kemény. Ez ilyen narancssárgásabb. Barnás. De van benne narancssárga kóstoljuk. is. Fura ízű. Ez nem lesz a kedvencünk. Lássuk. Mondjuk ezt a piroskát. Nézzük ezt a pirosat. Piros szíves. Ennek nagyon utó íze van. Édes savanykás. Hát, pisztáciát abszolút nem hozza. Ez ilyen szépen van becsomagolva. A csomagolása szép. A csoki az ilyen Ez fekete. egy csokis. Azt szerintem. Törjed a negyediknél szét. Ó, Ez zöld. szép színe van. Kiderül most, hogy szép az íze is. Ropogós és keményebb azért. Visszateszem? Vissza. Hát, Fura. fura. Ez a jó szó rá, hogy fura. De még egyiken se volt díszítés. Nem. Abszolút nem. Nézzük a következőt. Az ilyen átlátszó csomagolású, már látjuk is. Semmi extra. Jászmin? Törjék. Úgy. Ez most az enyém lesz. Ilyen Ilyen a zöld. krém benne. Kóstoljuk. Pisztácia íze abszolút nincsen. Egyiknek sincsen még. Nem tudjuk még, hogy melyik lesz a kedvencünk. Van egy ilyenünk is. Ez nagyon jó lesz szerintem. De a második csoki abszolút nagyon finom volt. Az a kis tégla alakú kis picike. A bombon. Ja. A második volt az, nem? Törjed valahogy Ezt szét. azért nehéz volt eltörni. Ez ilyen barna. Megkóstoljuk. Jó vastag a csoki. Kemény. De finom. Meg. Egy ilyen, mármint egy ilyen, Kisebb csokoládé. Fehér csokoládés. Technikai malőr megint. díszítése. Mindjárt kiderül. Hát, Nem. Nem. Hopp, el is tört fehér csoki. Vastag krémmel. Jó vastag krém van benne. Meg vastag Nézzük. is. De a csokoládé jó puha. Nem az a kemény csoki. Neked ez lesz a kedvenced, mi? Nem. Fehér csokis. És utoljára hagytuk. Nagy márkát. Lindt csokoládé. Lindt. Az egyik leghíresebb Dubai csoki. Nézzük. Hát én ezt nem is tudom. Folyamatosan ki. Érdekes módon egyiken sem volt díszítés, a csokoládén magán. Majd a második Dubai kóstolós el is videóba talán lesz valami kóstoljuk. mintás. Tessék, itt a nagyobb. Kis vékony pici krém van benne. Az maga a csoki is pici.
Savanyú. A tésztát nagyon érezni benne. De savanykás sósabb. Igen, mintha egy pici só is lenne. De Nem szerintem ebbe is volt. Ez nem rossz. Én ebből még egy picit eszek. Megetted az enyém. Köszönöm. Nekem Na, akkor nézzük, nem. melyik volt a legfinomabb számodra. Az enyém ez a kis picike bombonka. Ez a bombon volt nekem a kedvencem. Neked? Nekem egyszer volt a Lindt csokoládés. Bocsánat, igen, a Lindt. Meg igazából ez is finom volt. Nekem ez is a kedvencem volt. Meg ez is nekem a kedvencem volt. Neked ez ízlet? Ami nem volt a kedvenc, az melyik is volt? Az. Ez a piros, ez nagyon nem volt finom. Nekem még ez sem. Ja, igen, ez sem volt. Nagyon vékony is volt. Meg azért, melyik volt a sós? Ez, de Ja. ez nagyon finom. Számomra a Lindt volt a legfinomabb, meg igen, ez is nagyon finom. Köszönjük, hogy megnéztétek a videónkat, Lájkoljátok, és iratkozzátok fel, hamarosan lesz egy új videónk, ahol a különleges dubaiakat kóstoljuk, megmutatjuk azért nagyjából, hogy melyikre számít, vagy mire számíthattok. Lesz egy ilyen fehér csokis, egy ilyen kókuszos, ilyen piskóta, megkóstoljuk, az szerint mintás lesz. egy ilyen kisebb csokoládé, Lesz egy ilyen kókuszos, az is Ilyen. kókuszos, mogyorós, az nem kókuszos, mogyorós, epres, és a többit majd meglátjátok a videónkban. Sziasztok! Köszönjük, hogy megnéztétek! iratkozzatok fel!